fogjátok kérlek szépen a ti romlott órakat, a rossz órakat tegyetek a tévére. A tévé fönt, the top of the TV. Kezdjük, működjel. 1, 2, 3, működj! 1, 2, 3. Kérlek, tegyetek a tévére, ami nem működik. Kezdjük, működjel. 1, 2, 3, működj! 1, 2, 3, múkodj! Még egyszer mondom, múkodj! Oké, folytassuk! 1, 2, 3. Megint! 1, 2, 3. Indul! És utoljára 1, 2, 3. Működjél! Működjél! Elindult, ez is jár. Kérlek a kamerát, mutat. Az alaplapot azt most néztem, az zsírkirály. Vinyó is oké, igen. Legalábbis fizikailag oké, de nem megy. Hát értek hozzá, nem ez az első gép, amit megjavítok. Igen. Te várjál csak? Valamit még kipróbálok, jó? Nem, most hosszú, várj egy kicsit, jó? Várjál? És utoljára 1, 2, 3. 1, 2, múkodjál!